Jaj, még sose láttam ilyet. Nem fogja visszaadni a kép. De. Ez mi az Atya Úristen tényleg? Egy helyben van. Mi ez? Az egy helyben lebeg. Ne, várjál, kiment a képből. És mekkora? Várja. És nem repülő. Ez látszik, hogy olyan érdekes az alakja. Ez tényleg UFO. Azt nem tudom, UFO-e vagy nem. Hát ez nem egy hagyományos valami mindennapi, és egy helyben van? Ide füstöl. Tényleg? A felvételen lehet látni, igen. Hogy? Az igen, ez egy meglepetés. Ilyet én még sose láttam. Te Én láttál még? soha nem látom ilyet én sem. És folyamatosan, nem is titkolja magát. Na, ebből mi lesz? És színei vannak, tehát ilyen lila, zöld, piros. Igen, így van. Bármi mire kiér, hanem kiérjen, biztos nem látja. Mi a franc Igen. ez? Álmodom? Na most, a telefon nem tudom annyira mereven tartani, azért mozog a kép. Egyébként ő egy helyben áll. Nem, azért mozog ide-oda, így mérem a kéményhez, de nem áll egy helybe. Most lejjebb is ment. Igen, most lejjebb megy jött. lejjebb, és megy balra, és megy le. Nagyon érdekes fényeket. Mi a lófasz ez? Támadnak az idegenek? Ezt megpróbálom, még várja. Olyan, mintha égne. Aha. Most meglátod? Néha elsötétedik. Most piros, zöld, vagy mi valami? Valami hobbizé? Kigyulladt. Nem hiszem. Nem tudom, mert akkor már leesett volna, ha kigyulladna. Aha. Hát ez nagyon érdekes. Nem tud lebegni akkor, de És megint visszamegy följebb. Érdekes, hogy az eredeti nem tudok jobban várra. Nem tudok jobban ránagyítani, ez már 10-szeres nagyításban van. már nem tudom, mi van az égen, de már olyan régóta nézzük. Hát ezzel nem tudom, hogy mit sikerült elérnem. És se láttunk ilyet. Soha. De hát ha szép lassan kijössz, vagy nem nézed meg? Mert hogy innen látszik a korláttól. Igen, nagyon apránként változik a magassága, de nagyjából egy helyben lebeg. Nagyjából egy helyben van. Hányan látják? Hát biztos sok ember látják, ha mi látjuk, akkor más is. Igen, hát én is bízok benne, hogy sokan látják. És hogy erre milyen magyarázat fog jönni majd. Ezt senki nem fogja tudni, én szerintem. Facebookra gyors híros híradóban nem kéne gyors írni, hogy nézzetek az égre. Mi az? Hát majd jön a hülye szöveg. Hát de minden hülyeséget fognak írni az emberek erre a szészentség. Ez aztán semmire nem hasonlít. Fölállok, mondom, egy repülő. De egyből feltűnt, hogy hopp-hopp. Hova tűnt? Várjál. És érdekes ilyen csíkok szerint. Olyan, mint amikor a csillagszóróból ugrik ki. De olyan, mint irányított. Vagy valaki valami szórakozik valami. Hát nem tudom micsoda, mert
különböző házi röptetésű szarokat. Szerintem ez ahhoz nagy. Olyan, mintha igenis elég közel. Nincs valami rendezvény, nincs. Nem tudok Ilyen rendezvényt vagy magasan, ilyeneket. De akkor is ilyen magasan, ahhoz meg magas, hogy valahol érted valami. Lehet, hogy valamit úgy röptetnek, tényleg nem tudom. Milyen? Milyen nap van, szombat. Sötétedett, nyugati irány. Nagyjából a nyugati irányban van. Nyugat. Igen, Nem csak, hogy fog eltűnni. nem tudom, na most már Vagy leesik, vagy nem hiszem, hát nem, ez már lejjebb ment. Hát a ház mögött már nem lehet látni. De várjak még egy kicsit még. Hogy lassanként ereszkednem, most fölfelé megy mégis, várja, hol van. mégis visszamegy az eredeti helyére. Mégiscsak észrevettük. visszaemelkedik. De nem megy, kicsit jobbra ment. Ja, most már innen nem is látjuk. Így itt, amit látunk, ez a szomszéd ház teteje, a cserepek szélét lehet látni. Jó, hát nem tudom, hogy elő tudok kerülni még. Lehet, hogy csak ennyi volt. Mi? Eltűnt? Ennyi volt, igen, lement. Nem, itt még ott